Volt már olyan érzésed, hogy megtaláltad a választ? Aha. Heuréka élmény, jövőkutatás a Millás reggeliben. Csak jövő időben beszélünk. No kérem szépen, akkor hát egy kicsit a film szakmába teszünk kitekintést, furcsa módon egyébként. Keleti Artúr ül itt, az ITBN Informatikai Biztonság Napjának az alapítója, kibertitok jövőkutató. Hát a titulusából nem ez következik egyeneságon, hogy a film szakmába fogunk kalandozni, de mégis, ugye? Szervusz, jó reggelt kívánunk! Jó reggelt. Mit keres egy kibertitok jövőkutató a film szakmában? Producerként ráadásul. Igen. Hát azt keresi, hogy ezek az alkotások, amiknek egy jó része már erősen belelátogat ugye a sci-fi világába, ezek nagyon gyakran elég jó alapot adnak arra, hogy elképzeljük a jövőt. Tehát ezen egy csomó szakember dolgozik, hogy hogyan nézzen ki egy ilyen műalkotás, és ilyen például a Sight nevezetű film is, ami még 2012-ben jelent meg, két nagyon tehetséges izraeli rendező, Daniel Lazo és Eran Meiraznak az alkotása, akik tulajdonképpen ezt egy ilyen projektnek gondolták, kirakták az internetre, és fantasztikus utat járt be, rengeteg fesztiválon volt, díjakat nyert. Ez egy rövid film, és arról szól, hogy a jövőben, majd 2030-40, mindegy mikor, messzebb egy kicsit, az embereknek a világát azt meggazdagítja egy olyan kontaktlencse, amit fölteszünk, akkor úgynevezett ilyen kiterjesztett valóság, ugye ezt ma is lehet már tapasztalni, kiterjesztett valóságá válik az egész életünk, és tulajdonképpen gamifikálják az életünket azok a nagy cégek, szervezetek, akik erre tartalmat készítenek. És az érdekes ebben, hogy ennek a gamifikációnak rengeteg előnye van, és előnye lesz, hogyha már így kapcsolódik a jövőkutatáshoz a téma. És ennek a filmnek egy folytatását tervezi most a rendezőpáros. A nagy sikerre való tekintettel egyébként? Így van, de egy érdekes utat választva úgy döntöttek, hogy ők saját maguk fogják ezt a produkciót előállítani, és ehhez kerestek olyan pénzzel, ötlettel, gondolattal és energiával rendelkező embereket, mint amilyen én is lettem. Végül így lettem executive producer a Sight Extended nevű filmnek, ami egyébként ugyanebben a dimenzió, ebben a jövőben fog játszódni, de más lesz a téma. A téma az egy Patrick nevű úriember köré fog majd fölépülni, aki egyébként agorafóbiás, az azt jelenti, hogy nem mer kimenni. A zárt terekben érzi magát egyedül, jobbkint pedig fél, és beszerez egy ilyen eszközt, amivel tulajdonképpen egy mesterséges intelligencia és egy ilyen kiterjesztett valóság segítségével a kontaktlencséjében az egész életet számára gamifikálja maga az alkalmazás. Az eredeti Sight filmben például, csak mondok egy példát a hallgatóknak, hogy el tudják képzelni, volt egy olyan jelenet, hogy az illető salátát készített, és akkor a salátán kirakta maga elé az uborkát a vágólapra, és ha valaki emlékszik még a Fruit Ninja nevezetű kis játékra, ahol gyümölcsöket kellett röptében, igen. Minden cél nélkül, igen. Így van, minden cél. Hát pontokat kell szerezni. Na és itt is ez a lényeg, hogy kirakja az illető az uborkát a vágólapra, és az uborkán ilyen szaggatott vonalak jelennek meg, ahol neki el kell vágnia az uborkát megfelelő idő alatt ahhoz, hogy pontokat kapjon érte. Tehát a saláta készítés is maga egy játék, amivel jutalmazza a felhasználóját a rendszer, sőt a néhány jelenetet már az új filmben meg lehetett mutatni, és abban például a ruha összehajtogatás is ilyen volt, tehát hogyha megfelelő minőségben hajtottuk össze a ruhát, akkor plusz pontokat kaptunk érte. Na, tehát így néz ki a dolog. Természetesen, hát... Ennek az árnyoldalairól van szó a filmben? Belebegtetik? Mert ez különösen érdekes akkor, hogy ugye mi van, ha lepontozódom, és egy lúzernek érzem magam, mert nem vagyok egy Fruit Ninja. Így van, illetve hogyha nagyon rákattanok erre a rendszerre, és ugye az egész beszippant magába, és pontosan ez lesz a feszültség, ami a filmben a csavart megadja. Engem is ez érdekel, ez a része érdekel, inkább ugye, mint kiberbiztonsági szakértő nekem. Én erre vagyok kíváncsi, hogy ez hogyan befolyásolja esetleg máshogy a jövőt. Mégsem lesz egyébként ilyen nagyon Black Mirror-os, tehát azért... Ezt akartam kérdezni, hogy egyrészt az előzmények, hogy ez a Black Mirror-ral párhuzamosan készült, mert ugye az egy olyan film, ami kicsit ezt a vonalat feszeget, és szintén hangos sikert ért el, igen. Igen, hát ez 2012-ben készült ez a Sight. Ez egy nagyon korai alkotás, meglepően jól becsülte meg azt, hogy mi lesz a jövőben, és merre felé haladunk, úgyhogy én nagyon remélem, hogy az új
film is ugyanilyen érdekes lesz. Egyébként még egy garancia a sikere az, hogy Jace Hansen nevezetű kreatív direktor is része lesz a dolognak, akit onnan lehet ismerni, hogy például az Iron Man-nek a úgynevezett HUD-ját, ez a user interface, amit lát az Iron Man, amikor repked és harcol a gonoszszal, igen. Igen, és a Jarvis beszél hozzá, az ő kis személyi inasa, na azt ő tervezte. Tehát gyakorlatilag és nagyon sok filmet, az Avengersben és még sok minden más filmben, a Hunger Gamesben is láthatók az ő effektjei. Tehát magyarán én azt várom ettől a filmtől, hogy ez egy olyan produkció lesz, amiben nagyon jól fogjuk látni azt majd, hogy mi lesz valójában a jövő, merre felé tartunk. És hogy mennyire nagy lesz majd a kitettségünk a mesterséges intelligenciának, a különböző egyéb eszközöknek, és hogy ez hogyan befolyásolja az életet. És ez egy kicsit, én érzem úgy, vagy te is így érzed ezt, hogy ugye mindig, amikor beszélgetünk a jövőről, akkor ugye ezek a nagyon vegytisztán elkülönített iparágak, mint hogy bankszakma és IT, távközlés és bankszakma, tehát, hogy ezek így elmosódnak. Ez a filmiparra is jellemző, ezért került be egy kiberbiztonsági téma eleve a filmbe, veled együtt, aki egy kiberbiztonsági szakértő vagy? Valószínűleg jó nyomon jársz. Igen, ezek a dolgok valószínűleg egyre közelebb sodródnak egymáshoz, és ahogy például a vizuális effekteket, akik megtervezik, azokat most már komoly cégek foglalkoztatják. Ez a két fiatal rendező is úgy került Amerikába, most San Franciscóban élnek, és ott is készül majd a film, hogy az egyik csapat, aki meglátta az ő vizuális interfészüket, amit terveztek ehhez a filmhez, azoknak megtetszett egyébként egy virtuális reality sisagokat tervező cég volt, és megbízta őket feladatokkal. Tehát most már a nagy technológiai cégek ezeket az ötleteket időnként beemelik a saját termékeikbe, hiszen aki ezeken dolgozik, aki ilyen dolgokon gondolkodik íróként, művészként, az tulajdonképpen megtervezi azt, hogy fog kinézni a jövő. Kicsit ilyen Vernés igen, érzésem van. Ugye Verne Gyuláról szokták azt mondani, hogy megjósolt egy csomó olyan dolgot a regényeiben, ami aztán kicsit másképp, de nagyjából abban az irányban megvalósult. A kérdés, hogy mit csinálsz te ebben a produkcióban? Ugye producer, vagy azt szokták mondani, hogy a producer szerzi a pénzt, de szakmailag is egy ilyen team tagként benne leszel? Igen, így van. Tehát egyrészt pénzt szereztem, sőt adtam. Tehát ennyire komolyan gondolom, hogy ez egy fontos dolog. Másrésztről pedig igen, most a forgatókönyvnek a lezárása környékén tart a projekt, és ezekben a dolgokban természetesen mind van részem, hozzászólhatok, beleszólhatok. Viszont azt hozzá kell még tenni, hogy ha sikerül a terv, amit a srácok terveznek ezzel a filmmel, akkor lehet, hogy ez egy hosszabb sorozatnak esetleg valami része lehet. Majd meglátjuk. Hát most az első 35 perc készül el, és meglátjuk, hogy ennek majd milyen hatása lesz a piacon. Egyébként magának az alapötletnek ez a kontaktlencse, ennek van bármi csírája már? Azért pont igen. Ez a téma? Igen, így ugye van. A Google okos szemüvegről beszéltünk már nagyon sokat igen. Ebben a műsorban is, de az egy kicsit, mint hogyha ilyen halva született projekt lett volna. Egy időben nagyon ment a hype körülötte, nagyon mondták, már az etikai dolgokat kezdték el feszegetni, hogy ezt iskolába lehet-e majd viselni, vizsgánál, stb. Nem fog ez indokolatlan erőnyhöz juttatni embereket, társadalmi csoportokat, akik ezt meg tudják fizetni, stb. Aztán azóta, hát most már mondhatjuk hosszú évek óta csend van körülötte. Így van, az egy kicsit korán jött, technológiailag még nem volt azért annyira fejlett. Nem tudom, hogy ti viseltetek-e ilyen Google Glass-t, én felvettem, hát azért... Nekem is kimaradt. Nem, hát a sisakot viseltük, a Microsoftnak azt a sisakját, azt volt módunkban kipróbálni. Ez a kettő egyfelé tart, ez a két világ, ez látszik, de technológiailag még egy kicsit korán volt a Google Glass-hez, viszont azóta már lehet, ha figyelmesebbek, azok észrevehették, hogy már néhány cég kontaktlencse, ilyen elektronikával ellátott kontaktlencsének a szabadalmát azt már levédették, tehát látszik, hogy halad errefelé a piacon, nagyobb gyártók közül néhányan már próbálkoznak ezzel, úgyhogy előbb-utóbb ott leszünk. Lehet, hogy nem most, lehet, hogy kicsit később, de ez valószínűleg egy jó irány. Etikailag hol tart a szabályozás? Ezt mostanában mindig meg szoktam kérdezni a jövő kutató rovatunkban, egyetlen okból, hogy viszonylag sok dologról beszélünk nagyon sokféle kontextusban, és mindig arra a következtetésre jutunk így közösen, hogy a technológiai fejlődés az mindig egy kicsit előrébb szalad,
és épp ez az ijesztő a mezei fogyasztók számára, hogy nem biztos, hogy felmérjük, hogy mit szabadítunk rá a világra, például egy okos kontaktlencsével. Az etikai szabályok, törvények mindig hátrább járnak, mindig, és szerintem hátrább is fognak, amíg esetleg nem mesterséges intelligencia fogja a törvényeket is írni, csak akkor mi már nem nagyon fogjuk érteni, hogy mi történik, csak az egyik robot be fogja tartani azt, amit a másik kitalál. Egyébként nem lehetetlen, beszélgettem jogászokkal nem olyan régen erről, és ők sem zárták ki a lehetőségét annak, hogy valamilyen gépi segítséget kapjanak a törvény készítéshez, vagy akár változtatáshoz. Nagyon nehéz, a mi társadalmunk egyszer lassú, az ember lassú ehhez a változáshoz, ezért a szabályzás és az etikai kérdések is nyilván lassúak, és nehezen érik utol a dolgokat, de például pont erről fogunk beszélni az ITBN-en, ami ugye most... Épp akartam is kérdezni, hogy a filmszakma nem szívja el az idődet a szakmai konferenciától. Még nem, majd meglátjuk, lesz, mert a Site Extended az jövő év augusztus környékére készül el, úgyhogy én azt várom, hogy a munka az inkább az év második felében fog fölpörögni, de például ezekre az etikai kérdésekről is fogunk pont beszélgetni. Lesz az ITBN-en, ugye szeptember 25-26-án lesz, ugye ez a legnagyobb régiós független kiberbiztonsági rendezvény, és gyakorlatilag mindjárt az elején a Vision és Power Day-nek hívjuk most a két napokat, pont erről lesz egy beszélgetés, értékesebb ember leszek-e a mesterséges intelligencia segítségével, és pont a CEU-tól kollégák, Szertics Gergely, Svetelszky Zsuzsanna fognak erről a témáról beszélgetni, és előtte biztos emlékeztek rá, hogy volt egy olyan adás, amikor a Mona Lisa meghamisításáról igen. a deepfake-ről. Na, ennek a kutatócsoportnak a vezetője, Egor Zaharov nevű Moszkvában dolgozó mesterséges intelligencia kutató lesz a vendége az ITBN-nek, és erről a projektről fog beszélni. Tehát, ha valakit érdekel, hogy ezt hogy kell csinálni, akkor őt jön az ITBN-estől, meg lehet kérdezni. Mi lesz még? Vannak már mágnes nevek? Mert itt van a nyakunkon a rendezvény. Biztos, hogy például a kiberhadviselés az egy ilyen személyes kedvencem, hogy ki mit mahinál. És ugye a műsorban is beszéltünk, hogy már megelőző csapásokat mérnek fizikailag kiberhadseregekre, ugye az izraeliek bombáztak le egy ilyen Hamas dolgot, például ez egy ilyen forró témának tűnik. Abszolút, annyira, hogy Claire Lane, aki a NATO-nak a kibervédelmi keret struktúráját dolgozza ki, ő a vendégünk lesz, és pont erről a témáról fog beszélni. Tehát pont arról, hogy milyen szereplők vannak, mit tud a NATO tenni, mit kell a NATO-nak tenni, milyen egyéb lehetőségek vannak, és például közvetlenül utána lesz egy másik érdekes előadás, amit nehezen kiejthető Kah Kin Ho nevű ember tart, hát ez így hívják, és ő arról a témáról fog beszélni, hogy hogyan lehet attribútálni. Ez a legnagyobb probléma egyébként a szakmában, hogy hogyan határozom meg azt, hogy ki támadott meg. Tehát ez úgy kell kezdeni, hogy egy sötét szobába egyszer csak fejbe vág valaki, és meg kéne keresni. Felkapcsolják a villanyt, ott áll 15 ember, ki volt ez? Így van, és mindenki mosolyog. Tehát, csak valószínűleg a háta mögött van egy ilyen bunkósbot, csak meg kell találni, hogy ki volt az. Na, ő erről fog beszélni. De hogy még említsek érdekes kérdéseket, például egy olyan témában, amiről Magyarországon elég ritkán beszélünk, hogy például a magyar kiberbűnözésnek a hátterében mi van egyébként, vagy akár gazdasági bűnözés. Már az is meglep, hogy van magyar kiberbűnözés. Mindenhol van, a világon mindenhol van, vagy Magyarországot érint a kiberbűnözés. Az, hogy most éppen mi vagyunk a célpont, vagy innen csinálják. És erről például Szongot Richárd és Zámbó Péter fognak beszélni. Mind a ketten, az egyik a NAV-tól érkező dandártábornok, a másik kolléga pedig egy alezredes, ő meg a rendőrségnél dolgozik. De nagyon érdekes, konkrét esetekről is fogunk majd beszélni. És ami még egy húzó név, és ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, az Troy Huntnak a neve. Troy Hunt egy ausztrál szakember, a Have I Been Pwned nevű weboldalt alapította, és ő is, aki üzemelteti. Ugye ez az oldal, ahova utána lehet nézni, hogy feltörték az e-mail címünket, pontosan. És sokak szerint ugye az ő munkásságuk, mert hogy ugye ellentmondásos megítélésű, mert sokan azt gondolják, hogy ők gyűjtenek adatot. Hát az igazság, hogy szerintem még mindig jobb helyen van Troy Huntnál ez az információ, mint a kiberbűnözőknél. Úgyhogy én érdemesnek tartom mindenkinek, hogy ezt nézze meg. Ő először el Magyarországon, Ausztráliából jön. Nagyon érdekes lesz szerintem, és miután éppen a Have I Been Pwned az eladás alatt van, pontosabban mondjuk úgy, hogy keres olyan befektetőt, akivel közösen fog dolgozni, ezért várunk bejelentéseket tőle szeptember végén. És még egy érdekes előadás, Edwin van Andel, ő egy holland hacker, etikus hacker, és azért jön Magyarország, hogy elmondja azt, hogy ez a meddig etikus a hacker nevű kérdést, ez Hollandiában hogyan kezelik. Ugye ez egy nálunk aktuális probléma mindig, hogy olyan hol kell megállni,
mitől büntethető, mit mondott. Ugye a Telekom botrány kapcsán ez különösen éles téma volt egy ideig. Így van, egyébként minden országban megvan a maguk valamilyen botránya, amitől a dolog amúgy ez elindulna. Hollandiában ez több mint 10 évvel ezelőtt volt. Tehát ők 10 éve azon dolgoznak, hogy hogyan lehet ezt rendesen csinálni. Alá is írtak például, ott voltam 2016-ban az EU-s elnökség idején egy olyan memorandumot, a hackerek, a szolgáltatók, a bűnüldözés, a gyártók és hatók között, ami meghatározza a táncrendet. Na, ilyen dolgokról fogunk beszélgetni, marha izgalmas. Szuper! Lesz. 2 napon keresztül bárki jöhet, kis referenciakérés kell hozzá a weboldalon, de akkor kérdezzenek meg engem. Oké, nagyon szépen köszönjük, sok sikert a filmhez, meg a konferenciához is. Köszönjük, hogy itt jártál, megint elgondolkodtató beszélgetés volt. Keleti Artúrral váltottunk néhány szót, az ITBN Informatikai Biztonság Napja alapítója és kibertitok jövőkutató is ő. Heuréka élmény, a Millás reggeli jövőben játszódó magazinja. Mindent megtudtok. Majd.